Szerintem a mamámat azt nagy íbből kerüld el, főleg amiután tegnap Józsikának egy babakocsit nem voltál hajlandó kölcsönadni, a gyermek miattad Szandinál, mert nem itt aludt lent mamiéknál, Szandinál olyan nyugtalanul aludt, így van, mami, Szandi a haját tépte ki? Igen. Dübörgött hajnal 2-kor is, hogy ez eszméletlen. Ez eszméletlen. Igen. Az, hogy én napközben hova viszem a gyerekemet, azt majd én eldöntöm. Az, hogy én hol altatom a gyerekemet, azt majd én eldöntöm. De tegnap este is a bátyád fenyegetett meg azzal, hogy lehet próbálkozni téged bejelenteni a gyámügyre. Én nem próbálkozok, Cynthia. Add ide! Várjál! Nem én jelentelek be, hanem a jogász sógornőm azzal, hogy mit csináltál az öccsével, mert veszélyeztetted az öccsét. Ez édeskevés. Ez édeskevés. Cynthia, el sem bírtam volna képzelni rólad, mivel te anya vagy. Érted? Hogy pont az én unokámat bántod? Pont az enyémet? Miért? Ha? Mit ártott neked? Mondd meg, akkor mondd meg, hogy segítsek, vagy valami. Ne segítsél neki, mert egy közönséges csaló. Elmagyaráztam neked. Igaz, hogy átbasztál engem. Kurva kibaszott keményen átbasztál engemet. Mert már régóta nálad van a pénz, sőt, szerintem már el is költötted. Felhívtuk ma az ügyvédet, igaz? Igen, felhívtuk az ügyvédet. És megmondta az ügyvéd, hogy már régóta nála van a pénz. Csak ő nem adja ide nekünk. Mivel nem 50 000 forinttal jössz, Cynthia, hanem fejenként 80 000 forinttal. És ott van nálad az én pénzem, akkor a Terkáé, a Sacié, a Rékáé. Mi van ilyenkor? Nyerd be! Nem érdekel, nyerd be! Nyugodtan tedd meg, ha neked ez jó. Csak arra nem gondolsz, érted, hogy mikor az ember közköd szenved, és nem ártunk neked, tényleg nem ártottam neked, Szinti. Álljál meg, Józsika. De így, hogy te kibasztál mi velünk, meg ártottál az én unokámnak, ezek után vállalt a következményeket, légy szíves. Rendőrségre fogja vinni mamika. Beviszem az egész papírt. Így van. Azért mondtam, mert pénzcsalást követsz el a családomba. Te csaló vagy, érted? Te nem egy normális anya vagy, te pénzcsalást követsz el. És ezt ma a rendőrség is megmondta. Hát rendőrségen van az ügy. Nem viszi el. Ja, és a másik, figyelj csak ide. Megkérdezlek téged, milyen jogon ütötte meg az én unokámat a te testvéred? Milyen jogon? Megbaszta, vagy mi? Milyen jogon? Milyen jogon ütötte meg az én unokámat, a te testvéred? Van valami köze hozzá, megbaszta, vagy mi? Meg mi a faszért fenyeget, hogy faszra leszünk húzva, meg ilyenek? Olyan primitíven beszélt a testvéred, hogy undorító volt. Műszerés az. Azért álljon meg már a menet, érted, Szinti? Neki semmi köze a ti életetekhez. Nektek kell megoldani, ezt magyaráztam. Oldjátok meg, beszéljétek meg, és mégis, neki semmi joga oda nincs, csak neked, meg Viginek. Mivel ti fizetitek, ti éltek ott. Nem? Jó, ennek már vége, mindegy, ott már többet Vigi nem lesz. Ami az övé, elhozzuk. Ma, de legkésőbb holnap. Elhozzuk. És akkor innentől kezdve be lett fejezve a téma. Az a te gyereket, mind a kettő, ez meg az övé. Ennyi. És le van tudva az egész. És nincsen fenyegetőzés, meg stb. Mert én nem fenyegetőzök, én a házadra megyek, de akkor neked kutyavilágot csinálok. Nagyon kutyavilágot csinálok, érted, Cynthia? Megmondtam a családot, ne bántsa senki. És nem hallgatsz rám. Nem akarok bajt, botrányt. Csak nyugalmat. Nyugalmat és nyugalmat. Mit mondtam? Egyezzetek ki. Nem egyezzetek ki. És ilyenkor mi a faszomat csináljak? Szinti! Erre adja nekem választ. Meg arra érted, hogy miért basztál engem által.
Hol a pénzed? Miért vacaláltál? Hol a pénzed? Sehol nincs a pénzem. Tudom jól. Nem baj az. Nyerd le. Majd a rendőrség kiszedi belőle. Öccse gyógyszerre! Majd a rendőrség kiszedi belőle. Nem érdekel, Cynthia. Engem nem érdekel a pénz se. Csak legyen nyugalma az unokámnak. Gyerekessül együtt. A gyerekem nevét a fejedből is vert ki. Arra kérlek, légy szíves, ha van mellett kis, nagyon kicsi becsület. Csak egy kicsi, érted? Nem nagy, csak egy kicsi. Hogy hagyd békén a családomat. Mert hiába mondja te testvéred, hogy jaj, a Dányi család az én családom. Az enyém. Az enyém. Nem csak a Dányi, a Lakatos család még jobban. Ha tudna, akarod. És én képes vagyok oda menni kocsival, és mindenkit szétszakítani, sőt az egész lakást is szét fogom szakítani és felgyújtani, ha kell. És jött rendőrség, a rendőrök engem ismernek. Főleg a tekkesek, mert az én páromnak a gyermeke tekkes. Úgyhogy nincs ebben probléma, nyugodtan itt lehet mászkálni össze-vissza. Azzal nincs megoldva semmi, de nem jobb lenne leülni és megbeszélni a dolgokat? Inkább. Szerintem jobb lenne. Normál módon. Szerintem. Nem primitív módon, hanem normál módon. Leülni, megbeszélni a dolgokat, és akkor oké. És akkor egyeztessünk, hogy most mi van, hogy van. Na, akkor nekem erre adjál választ, jó? Légy szíves. Ja, meg rendőrségen van az ügy, ezt is tudja Cinti. Mindegy is. Éljed boldogan az életedet úgy, ahogy szeretnéd, de Józsika nevét a szádról is vedd le. Te is, és az egész családod is, mert bajt fognak csinálni. És igen, ügyészség által leszel vagyis na. Hát a jogász az ügyvéd, nem? Aha. Ügyvéd által leszel gyermek jólétére és gyáműre véve. Jó, van rendben, ti mit csinál, csak azt is mondd el a mamádnak, hogy te miket csináltál. Egyébként nem használtalak ki 2 évig egyáltalán, mert én ugyanúgy vigyáztam a te gyermekedre. Én nem képzelem senkinek magamat, senki nem is fenyegetőzött, te viszont azt mondtad a bátyámnak telefonon, és te mondtad legelőször, hogy te meg fogod őt öletni. Tehát akkor miről beszélünk? És senki nem támadott senkit, most is te fenyegetőzöl, meg minden, és senki nem fenyegetőzött, tehát nem értem. Jelentsébe továbbra is a gyámhatóságra, mert tudtam, hogy ez lesz, csak azt is mondd el a mamádnak, hogy mit mondtál akkor, amikor tegnap, hogy te elmész, de cserébe ránk gyújtod a házat. Gondolkozzál el azon Cynthia, hogy te kinek képzeled magad, és kinek érzed magad, mert neked egy Gabi a bátyád. Nekem a Dányiék, a Sztojkáik, a Szendreiék, mind a rokonjaim, Cynthia. Ha túl akarod élni az életedet, vagy mit is fog megbánni, ha az Otto ráver? Azt is, hogy megszületett, mamika? Hát körülbelül eléggé. Na, ehhez tartsod magadat. De Cynthia, hogy te hogy képzelted ezt a tétet, hogy az én családot te megfenyegeted, vagy a te testvéred? Ki az? Ki a te testvéred? Ha? Akinek leadtam a nevét. Aki közönséges csaló? Az? Mert az? Valljuk be. Ebből él. Tudunk mindenről. Ebből él. Cynthia, ne húzz velem újat. Megmondtam neked, ne bánts a családomat. Ennyit kértem. Semmi többet tőled. Emlékszel? Semmi többet. Miért kellett neked elküldeni az én unokámat? Picivel együtt. Mit ártott te neked? A te kölykökder vigyázott, mikor te elmentél. Hányszor, ugye? Ott volt a gyereked mellett. Ez a hála? Igen? Ez? Na akkor a következményeket akkor viseld. Ami most ezek után fog jönni. Így van, mert anyósom részéről is támadás lesz, az anyósom 2 lányáról is, a Karcsi is támadni fog, mert a gyerekét nem fogja hagyni. Így van? És ma este lesz az, hogy felhívom a Karcsit, beleteszem a Karcsi anyját ebbe a csoportos hívásba, beleteszem,
és még a Zoli is faszra fog húzni. Egészségére váljék. Tia, te azt nem fogod megérni, hogy tőlem Józsikát véglegesen elvegyék. Nem így volt, Réka? Ja. Elvitték vissza, és hozta a rendőrnővérem, nem? Ja. Tessék! De igen, ezekkel a bizonyítékokkal, amiket a barátnőm írt, ezek mehetnek a gyámügyre, meg a gyermekjólétére, nem? Igen. A Szinti ellen? Igaz? Igen. Menjenek nyugodtan, további sok sikert kívánok hozzá. Engem nem érdekel, hogy ott van a Réka melletted, mert kurvára nem érdekel. Nem kell rám semmit fogni. Ez az egyik, a másik, te gondolkozzál el azon, hogy neked hány napig rohadt bent a szaros meg a húgyos pelenka úgy a gyermek jelenlétében, hogy feküdt az ágyba. És te egy csomószor le se vitted a szemetet. Azt még te mondod rám Anitánál, hogy én vagyok a retkes. Úgyhogy ezt itt inkább fejezzük be, jó? Senki nem kívánt azt, hogy elvegyék Józsikát, meg nem kell azt mondani, hogy jaj, én jelentettelek be, mert gecire nem, de nem is érdekel, senkinek nem fogok magyarázkodni. Én is ahhoz Szintia, hogy visszavegyék kurva vagyosan az arcodból, mert nagyon elengedted magadat, de nem sokáig. Világos voltam? A Szintia nekem arcoskodik, mamika. Nekem pofázik hangüzenetbe? Jelzelek, hogy mit mondod. Szóljál nyugodtan. Szóljál nyugodtan. Halló? be. Hallja a hangüzenetet. Szia, Cynthia! Ez nem telefon, magyarázd el neki. Mi történt? Mi a fene történt veled? Megbolondultál? Elkergett az én unokámat? Milyen jogon? Odaadta az egész pénzét, ami létezett. Ja, és a gyerek családiát utad vissza, mert nem laktam le azt a hónapot. Jó, mielőbb még miatt a rendőrség nem verik ki belőled. Nem beszélve arról, hallgassál meg, Cynthia. Sosem voltunk ellenségek, ugye? Már nem voltunk soha. Ide figyelj, nagyon átbasztál minket. Pénzileg meg... Pénzileg főleg, de engem az se érdekel. Én már leszarom a pénzt. Nem érdekel a lóvé. De hidd el, hogy megtalálak. Oda megyek hozzád. Leszek olyan kedves és aranyos. Úgyhogy számítsál rám. Gondolkozzál el azon Cynthia, hogy te kinek képzeled magad, és kinek érzed magad, mert neked egy Gabi a bátyád. Nekem a Dányiék, a Sztojkáik, a Szendreiék, mind a rokonjaim, Cynthia. Ha túl akarod élni az életedet, vagy mit is fog megbánni, ha az Otto ráver? Azt is, hogy megszületett, mamika? Hát körülbelül. Eléggé. Na, ehhez tartsad magadat. De Cynthia, hogy te hogy képzelted ezt a érted, hogy az én családot te megfenyegeted, vagy a te testvéred? Ki az? Ki a te testvéred? Ha? Akinek leadtam a nevét. Aki közönséges csaló? Az? Mert az? Valljuk be. Ebből él. Tudunk mindenről. Ebből él. Cynthia, ne húzz velem újat. Megmondtam neked, ne bánts a családomat. Ennyit kértem. Semmi többet tőled. Emlékszel? Semmi többet. Miért kellett neked elküldeni az én unokámat? Picivel együtt. Mit tartotta neked? A te kölykökdel vigyázott, mikor te elmentél. Hányszor, ugye? Ott volt a gyereked mellett. Ez a hála? Igen? Ez? Na akkor a következményeket akkor viseld. Ami most ezek után fog jönni. Így van, mert anyósom részéről is támadás lesz, az anyósom 2 lányáról is, a Karcsi is támadni fog, mert a gyerekét nem fogja hagyni. Így van? És ma este lesz az, hogy felhívom a Karcsit, beleteszem a Karcsi anyját ebbe a csoportos hívásba, beleteszem, és még a Zoli is faszra fog húzni. Én nem fenyegetőzök, te nem hagysz békén, nem érted?
Azt miért nem mondod a mamádnak, hogy olyan valótlan dolgokat írtál be rám a gyámhatóságra, hogy én soha az életben nem támadtalak. Én nem írtam ellenedbe Józsika ellen. Nem is értelek. És akkor ilyenkor persze én vagyok a családodnál a szar, de mindig csak az egyik rész van megértve. A másik, én senkit nem basztam át, a Sana Facebookjából lettek írva a dolgok, és meg tudom mutatni a mamádnak, csak hogy lássa. Jó, van rendben, ti mit csinál, csak azt is mondd el a mamádnak, hogy te miket csináltál. Egyébként nem használtalak ki 2 évig egyáltalán, mert én ugyanúgy vigyáztam a te gyermekedre. Én nem képzelem senkinek magamat, senki nem is fenyegetőzött, te viszont azt mondtad a bátyámnak telefonon, és te mondtad legelőször, hogy te meg fogod őt öletni. Tehát akkor miről beszélünk? És senki nem támadott senkit, most is te fenyegetőzöl, meg minden, és senki nem fenyegetőzött, tehát nem értem. Jelentsél be továbbra is a gyámhatóságra, mert tudtam, hogy ez lesz, csak azt is mondd el a mamádnak, hogy mit mondtál akkor, amikor tegnap, hogy te elmész, de cserébe ránk gyújtod a házat. Jó, van rendben, ti mit csinál, csak azt is mondd el a mamádnak, hogy te miket csináltál. Egyébként nem használtalak ki 2 évig egyáltalán, mert én ugyanúgy vigyáztam a te gyermekedre. Én nem képzelem senkinek magamat, senki nem is fenyegetőzött, te viszont azt mondtad a bátyámnak telefonon, és te mondtad legelőször, hogy te meg fogod őt öletni. Tehát akkor miről beszélünk? És senki nem támadott senkit, most is te fenyegetőzöl, meg minden, és senki nem fenyegetőzött, tehát nem értem. Jelentsél be továbbra is a gyámhatóságra, mert tudtam, hogy ez lesz, csak azt is mondd el a mamádnak, hogy mit mondtál akkor, amikor tegnap, hogy te elmész, de cserébe ránk gyújtod a házat. Üzeném, amikor de amúgy nem vagyok postás, hogy jól gondold meg, hogy mit válaszolsz neki. Így van, Réka, Igen. ezt üzente? Igen. Mindegy is. Éljed boldogan az életedet úgy, ahogy szeretnéd, de Józsika nevét a szádról is vedd le. Te is, és az egész családod is, mert bajt fognak csinálni. És igen, ügyészség által leszel vagyis na. Hát a jogászhoz ügyvéd, nem? Aha. Ügyvéd által leszel gyermek jólétére és gyáműre véve. Ja, és képzeld, Erika, hogy ma azt mondta a Gabi, hogy te tegnap megfenyegetted a tulajt. Én. Igen. Normális. Nem.